Rántotta, a Pázmány Rádió interaktív reggeli műsora. Szép jó reggelt mindenkinek! Köszöntünk mindenkit! Szép jó reggelt kívánunk mindenkinek! Jó reggelt mindenkinek! Ez itt a Rántotta Számadó Péterrel És Klacsman Detrével. Beszélgessünk a reggeli kelésről. Neked hogy ment ez, Detre? Nekem nem volt annyira könnyű. A szokásos időpontba keltem, mint szoktam. Hát igazság szerint nekem nem volt túlságosan nehéz. Én annyira kényelmesen nem tudtam elkészülni, Detre, úgyhogy örülök neki, hogy neked ilyen kellemesen telt. Peti, te mit csináltál itt a hosszú hétvégén? Ja, kérlek szépen, hát ugye a hosszú hétvégén azt ugye, amikor elbúcsúztunk, mondtuk is, hogy nemzeti ünnep lesz, a várban sétálgattam egy nagyon kedves barátommal. Nem mondod? De, igen. Nem mondod, ez nagyon furcsa, mert képzeld el, én is ugyanezt csináltam. Nagyon kedves barátommal várba voltam. Na, ez tök jó. De akkor mind a ketten jól szórakoztunk. Nagyon jól szórakoztunk. Detre és én felmentünk a várba, igen. Így van, és gyűjtöttünk különböző információkat, megnéztük az embereket, hogy mit csinálnak fel. Lestük őket, igen. Erről van szó, és hát ahogy láttuk, eléggé jól érezte magát mindenki a szép napsütéses. Nekem is azt tűnt fel, hogy mindenki mosolygott. De tényleg. És végre egyébként ez annyira hiányzott, mondjuk ez lehet, hogy a három pasinak köszönhető. A három pasinak. Sándor József Benedettnek, akik elhozták a meleget. Így van. Két csoki, egy virág, ezt valahogy felül kell múlnunk, Detre, úgyhogy tarts szóval a lányokat, mert ugye készültünk nekik egy kis aprósággal, úgyhogy addig beszéltesd őket. Rendben. Mónika, és nálad mi a helyzet? Hány pali jön ünnepelni? Ez mindig meglepetés, és változó évente. Az édesapám az egy állandó tag. Természetesen, ő egy biztos pont az életben. Ó, és elnézést, megérkezett közben. Igen. A finomság? Lányok, a Peti készült, az már biztos. Igen? Nagyon készült, és nagyon szépen köszönjük neki az ajándékokat. Hogy nektek is körülírjuk, 2 kis eper batyút kaptak a lányok, ugye, amik ilyen nagyon kis cukik. És egész talán igen, határozottan nagyon édesek. És csokit, és nem 2 darab csokit. Nem, sokat. nagyon 20. sok csokit kaptunk. 20. Ezt megismételjük, 20. Igen, mert sok a szponzorunk, és nagyon jól megy a rádiónak, meg a Rántottának. Mi szól? Hogy? Egy perc múlva adás van, gyerekek, mit szórakozunk, odaülnek. Jó reggelt, még továbbra is itt vagyunk Detrével és Számadó Péterrel, ugye az lennék én, Detre pedig, aki most rohant vissza a mosdorról. Szervusz, Detre! Hát szervusz, szia Peti! A zuhanyzásom az egyszerű embernek a wellness. A mindennapi ugye? wellness. Nem? Folyik, igen, és folyik, és addig ugye bedörzsölöm a hajamat mondjuk egy kis baba samponnal, és addig nyugodtan folyhat a víz. Igen, de mondjuk valóban szép csibés szokott lenni a hajad. Hát olyan, mint egy csibe. Igen, csak vidám témával fogjuk folytatni ezt a harmadik kis részünket. A diák önkormányzati választásokról eltennénk néhány szót szerintem. Én voltam az egyik első, aki szavazott. Igen? Szerintem. Hánykor szavaztál? Olyan 2 fele, délután 2 fele. De ott voltam, amikor az első szavazó ott volt. Nagyon jó ez a választás, igen. Ez egyébként komoly téma, most miért röhögünk? Én is értem különben egyébként. Hát és nagyon rossz hír az, hogy tehát, hogy akik szavazhatnak, csak a 10% szavazott. Volt egy nagyon izgalmas kis hamis hír fent az interneten a napokban, ami... Hamis volt, sajnálom, Peti, ami arról szólt, hogy Oroszország adott 9 hónapot a McDonald'snak, hogy kivonuljon az országból. Hát a végelszámolásra, igen, hogy összecsomagolják a sajtburgereket. Aztán ez mostanában kiderült, hogy ez a hír csak kacsa volt. Hát nem csoda, hogy kacsa, mert a cég nevében is ott van Donald. Valóban. Képzeld, Detre, világít az órán. Ez most tudtam meg. A téma, az itt hever az asztalon, ez egész pontosan megnevezett Peti tojásai. A mi felügyelőnk. Vence Rita az, aki minket mindig segít minden reggel. Húsvét alkalmából Rita meglepett minket 2 kinder tojással. Annyira izgalmas az utolsó etapunk, hogy közvetíteni fogjuk nektek, ahogy most nyitjuk a kinder tojásokat különben. Tehát szóval... ugye mindenki tudja, hogy van egy ilyen, hát egy kis borítója. Én próbáltam úgy leszedni róla, hogy ne szakadjon szét. Most is megpróbálom. Nekem nem jön olyan egyszerű. Nekem sikerült szétszednem, én azt kell mondanom. Nekem is sikerült. Mindenki jól ismeri a kinder tojást, hogyha le van róla szedve a csomagos, hogy gyönyörű szép barna tojás. Na, és hát amiben van hang is. Azt a mindenit reméljük hallottátok, és ugye van középen egy kis fehér csík, ott kell ketté választani, na most akkor... Megvan. Ez az. Itt a sárgája. A sárgája benne van. A tojás sárgája. A tojás sárgája itt van. És akkor most ez egyébként tök új. És az a hang? Azt mondja.
Na, nézzük, hogy mi Mindenki van benne. áttélte, remélem. Igen, a kis prospekt. Nekem szétesett. Neked ilyen Jézus, összerakós? A kedvencem nekem is mindig az, amikor Na jó, összerakós. erre hívunk egy embert. Ez Egy nem bám. ér. Az enyém... A tiéd sokkal rondább, mint az... Hölgyeim és uraim, elmondtam, hogy mit kaptam. Én kaptam egy brokkolit. Egy brokkoli figurát. Az enyém pedig 22 centi. 22 centi lett? Tényleg? Itt mutatja a kis papír. Én kérlek szépen, én kaptam egy zsiráfot, ami elvileg, ha összerakom, akkor 22 centis lett, pedig belefér egy 3 centis tojásba. Lenne egy ilyen zsűri válogató, úgyis azt mondják mindig, hogy 10 millió kritikusa van Magyarországnak. Lehet, hogy azzal kéne különben tényleg kezdeni, nem az énekesek válogatásával, hanem a zsűri válogatásával. Legyen egy ilyen. Úgyis mindig kritizálni azt tud a magyar, hát akkor legyen egy kritizáló válogató. Na, de azokat ki fogja zsűrizni, tehát. Igen. De ezt, várjál, ezt gyorsan védessük le ezt a műsort, nekem ez most tetszik. Ez a szám kellett ahhoz, hogy kellő súlyt kapjon a harmadik adása komolyan rovatnak. Mert gyorsan elmondjuk, arról szól, elolvasunk egymásnak híreket, amiket találtunk. Így van. És ezzel mi ledöbbenünk, de egyben ti is. Pontosan. Hát ezek azért komoly hírek. Abszolút komolyan ledöbbenünk, és utána komolyan elmondjuk, hogy kicsit kibontva azt a témát, hogy miről is hallotok. Ez egy ilyen kis pergő hírolvasás. Bárki vacsorázhat George Clooney-val és Obama elnökkel $40,000 egész pontosan. Ajaj, ez nem rossz összeg. Várja, felszámolok, 1, 2, meg 3, 9 millió forint környékén van? Azt igen, ez kb. 9 millió forint, egészen jó volt egyébként számolásból, azt már látom, $40,000 már egyből így ki is számolta. Képzeld el, azt mondják, hogy 8 év múlva elfogyhatnak az érintő kijelzők. Jézusom, de ezt most nem mondod komolyan. Eperrel küzdhetünk az időskori elbutulás ellen. Komolyan? Mit kezdesz akkor, hogyha én azt mondom, hogy valaki 260-nal döngetett a Bajcsi Zsilinszky úton és az Alkotmány utcában? Nem mondod komolyan, ki volt ez? Hát, Jensen Button. Nem akarjuk cserben hagyni azt a most már 91 darab rajongónkat, semmiképpen sem, és tervezzük azt, hogy szeptembertől visszatérünk. Igen, lehet, hogy nem pont csütörtök irántotta lesz, lehet, hogy másik napon, de annak ellenére számoljatok velünk, mert mi is úgy éreztük, hogy működőképes, és lehet, hogy a nyáron